Szervusztok, üdvözöllek benneteket nagy szeretettel. Én rövidebb leszek, mint a Miklós. Néhány gondolatban szeretnék kitérni a mai Dárszon és környékkel. Ugye a barlang, ahol voltunk, ugye ez teljes mértékben összefügg a megalitvárosnak a szerkezeti működési egységével. Ez egy teljes mértékű egységes rendszert alkot, úgy fönt, mint lent. Ugye erről tudni kell, hogy mikor itt járt a maja fősámán pap, akkor gyakorlatilag egyenértékűvé minősítette ezt az egész piramis építészeti rendszert az ő piramis rendszereikkel, és a meglévő piramisokon kívül még 7 piramis mutatott az akkori hát hogy mondjam, embereknek a kettőt kiválasztott, de ezen kívül még van 7 piramis külön Viszokó környékén, tehát ott összesen 21 piramisról beszélgetünk. Ugye a testi, lelki, szellemi szinteknek a rendezésére mindegyik másfajta rendszert visz körbe, és egymással összefüggő rendszerekről beszélünk. Én most itt a Dárszon környéki barlangról és a megalitvárosról szeretnék beszélni. Ugye maga a megalitvárosnak az elrendezés rendszere az egy napváros. Az alatta lévő befogó napfényoltár az gyakorlatilag összefügg a Machu Picchun elhelyezett napfényoltárral, tehát teljes mértékben ikertestvérként is tekinthetőek, így is lehetne mondani. Térbeli elhelyezése és elrendezése majdnem ugyanúgy néz ki az egész rendszer. Alulról mondjuk semmit nem lehet látni. Ha az ember felmegy a tetejére, akkor lehet látni ezt a lépcsőzetes teraszos megosztási rendszert, vízvezetékrendszerrel, hatalmas kiterjedésű megalittömlökkel, különleges elrendezéssel, az benyúlik oda egészen a völgybe. De amiről most én szeretnék beszélni, és engem is meglepett, mert ugye, amit mondtam, hogy nem gondoltam volna, hogy a Tolaskígyónak is erre van építészeti hagyatéka. Tehát maga ez a barlangrendszer, ahol ma jártunk, az abszolút összefügg a Tolaskígyóval és egy egyiptomi piramis rendszerekkel és a smaragdtáblákkal. Tehát maga az a bevágás, ami ugye azon a sziklának az elején volt, ami ugye a barlang bejárata előtt volt, azt meg tudom mutatni a telefonon, hogy amikor ezeket a vájatok melletti részt kinagyítod, akkor megjelenik egy ilyen 3D-s kisebb fajta írásrendszerű szögletes írás, ami egy abszolút ősi, kozmikus írásrendszer. Nem tudom, hányan láttátok az Érkezés című filmet. Az Érkezés című film az röviden arra szól, hogy megjelennek a semmiből ilyen tojás alakú űrhajók, és ugye a világ minden táján, és az emberek azt sem tudják, hogy miért jelentek meg, és mi célból. Ugye a különböző kormányok felveszik vele a kapcsolatot, és akkor van egy hölgy, aki jó kapcsolatot tud kialakítani az idegenekkel, többször fölmennek egy úriemberrel az űrhajóra, és ott egy rendkívül hasonló, szintén ilyen hát non-figuratív, de ilyen pálcavonalakból lévő írásrendszer van, ami aztán szétfolyik, és kisebb jelekre bomlik szét. Na, ez az írásrendszer rendkívüli módon hasonlít ehhez, és ez akkor látható meg, amikor az ember kinagyítja a képet, és gyakorlatilag a filmben lévő információnak a lényege a következő, amit a film legvégén értenek meg az emberek, és szerencsére nem küldik ki a rakétákat az űrhajókra, hogy megtámadják. Az a hölgy kerül egy olyan tudatállapotba az írásnak a hatására, ami az embernek a hüllő agyában megnyitja azt az információs rendszert, ami által térben és időben előre és vissza tud utazni. És akkor mondja el
a hölgy ott a katonai bázison szerez magának egy telefont, a kínai miniszterelnöknek az akarja a filmben elő az első rakétát kiküldeni, és tulajdonképpen a feleségének a halála előtti utolsó mondatait mondja el kínai nyelven a telefonba a miniszterelnöknek, és elmagyarázza, hogy ez tulajdonképpen egy olyan kozmikus írásjelrendszer, ami ajándék az emberi fajnak. Hogy ezt elsajátítván térben, időben, múltba és a jövőbe bele tudjon tekinteni. Na, én úgy gondolom, hogy egy ilyen jellegű és rendkívül hasonló hagyaték van ebben a hegyrendszerben. A barlang környéke is meg van marva hasonló ilyen vízszintes jelekkel, és nagyon sajnálom, hogy nem készítettem arról fotót, közeli fotót vagy távolabbi fotót, mert szent meggyőződésem, hogy ugyanúgy, mint annál a vezérlő belépő sziklánál, ezek a bemarások között ilyen apró háromdimenziós jelek vannak benne, és gyakorlatilag ezek azok, amelyek ezt a függőleges bemaró jeleknek ilyen alvezérlő, kozmikus hieroglif egységei, mondjuk így, amelyek úgy hatnak a képi jelrendszernél a tudatra és a lélekre, és különösen a hüllőagyra, ami kinyitja az emlékezésnek azt a tárát, hogy kik is építették ezt a területet, milyen célból építették, és a mai emberi fajnak milyen dolga van ezzel a területtel, és hogy tudja az itteni információs tároló rendszereket magába olvasztani. Ugye minden egyes tárolónak információs rendszere van. Hát ugye itt elég sok információ van eltéve. Az írásjelek, mint kozmikus fény kisugárzási rendszerek, azok ugye megnyitják az emberi testben és az aurában lévő emlékező kódoknak a jelrendszereit, és amikor ez a kettő egybe tud olvadni, akkor nyílik ki ez az időzár, ami a feledés homályába vitte ennek a rendszernek a tudásanyagát, és akkor ezt úgy is lehet mondani, hogy beleárad az emberi tudatba a tárolónak az információs rendszere, és összekapcsolódik az emberben lévő olyan kristálytárolási rendszerrel, ami ehhez a tárolóhoz tartozik, és tulajdonképpen befolyik a tudatba az információs rendszer, és egy élő tudássá válik. Úgyhogy ezen a részen mindenképpen a faj teremtői, az 5. gyökérfaj teremtői hagytak olyan írásos anyagot az emberiségnek, akiket ők legelőször megteremtettek, és úgy tudom, hogy el is vittek egy másik rendszerbe, tehát nem hagytak itt a Föld nevű bolygón. De van lent néhány őrző, illetve visszajöttek azok a tudók, vagy őrzők, és leszülettek emberi testben, akik meg tudják fejteni ezeket a jeleket, és ezeket a kódrendszereket ki tudják nyitni. Tehát ez a tárolási rendszer, ez abszolút egyívású és egylényegű a dél-amerikai maja és azték kultúrában lévő tollaskígyó tanítási rendszerrel. Még úgy is mondhatnánk, hogy a tolték kultúrával is rokonságban van, és ugye azt is tudjuk, hogy a dél-amerikai részen nagyon sok magyar nyelven beszélő indián törzs van. Azt is tudjuk, hogy ugye ott van a Tejosz barlang, ahol szintén ott van az emberiség aranykönyvtár feljegyzési rendszerei. Gyakorlatilag ezeknek is van egy fizikai megtestesülési része az aranylemezeknek, amelyeken szintén hasonló írásrendszer van. Nagyon hasonló, mint a itt lévő
bemarásos rendszer és a mellék ilyen rendszerek, amelyek aztán magyarázzák a fővonalaknak az égkírásos rendszerét, tehát úgy kell ezt elképzelni, ezeket a táblákat, hogy ezeknek nem csak fizikai testük van, hanem fénytestük is van. Ezeknek a hegyeknek, amelyekben van elhelyezve a felszínén és a belsején ezek a bemarott írásjelek, azoknak nem csak fizikai testük, hanem fénytestük is van. Az embernek is van fizikai teste és van fényteste. És amikor ezek a tárolók és az emberi aura belép egy ilyen területre, és az őrzőbe engedi, ugye nagyon szép őrző van itt rögtön a bejáratnál, ugye teljes mértékben úgy néz ki, mint egy inka főpap. Tehát maga az arc karakter is úgy néz ki, az orrszerkezet is, még a haja is olyan. Tehát én azt gondolom, hogy itt az Egyenlítő környékén eléggé hasonló piramisrendszerek vannak elhelyezve, nyilván másik tudásrendszerrel és tárolóval, de nekünk ez azért is érdekes, mert itt nem messze azért a Magyarság és Mátyás királynak is volt itt vára a környéken, tehát neki meg volt a sárkányos lovagrendje, és ugye a sárkányos lovagrend az teljes mértékben együtt dolgozott a kígyó testvériséggel. Itt nem a fekete kígyó testvériségre gondolok, hanem azokra, akik a tudás őrzői voltak, és akik hozzá vannak csatlakoztatva a sárkányrenddel együtt a hüllőagyban lévő információs rendszer és a negyedik szemnek a megnyitásához. És ezeknek a rendszereknek a befolyatása is történt azokba az építményekbe, és azokba a várakba, és azok alatt a várak alatt elhelyezett piramis hegyekbe. Mert ha megnézzük ezt az itt lévő úgynevezett végvárat is, az is egy piramis hegyre épült. Ugye abban a piramisban is mindig vannak lakók, mindig van egy lejárat a várból abba az egész rendszerbe, az a vár mindig össze van kötve a környező hegyeknek az alagútrendszerével, ahol érdekes lények járkálnak nem csak éjszaka, hanem nappal is. Gyakorlatilag ugye elmondtam, hogy az nézőpont és látásmód kérdése, hogy te állsz egy szikla előtt, csak a sziklát látod, vagy azt is látod, ami mögötte van, vagy ami benne van, vagy akik benne élnek a sziklába. Tehát az is egy élőlény. Maga a hegy is egy élőlény, tehát itt más szemmel kell tekinteni erre a környékre. Abban teljes mértékben egyetértek Miklóssal, hogy sokszor úgy tűnik, hogy igazándiból nincs itt semmiféle látnivaló. Nyilván úgy van megalkotva az egész, hogy az avatatlan szemek elől el legyen zárva. A legjobb elrejtési mód. Nincs ott semmi. Elkeltse fel az érdeklődése. Igen. De a kutató, a kérdező ember, és az az ember, akinek abban az időben ott kell lennie azon a helyen, annak nyilván az aurájába befolyik ez az információs rendszer, úgyhogy én úgy gondolom, hogy amikor hazatérünk innen, akkor elég érdekes történetek fognak a gerincoszlopnál és itt a hátsó részén a hüllőagynál az embernek történni, energetikai mozgások. Én arról tudok beszámolni, hogy nekem már ezt a területet 1-2 hónapja készítik elő, gondolom ennek a tárolónak a beaktiválására. Én nem tudtam, hogy milyen nagyon fájt, és mindig meg itt erős energetikai mozgás volt. Ha valakinek esetleg ezen a területen most lesz, akkor ne lepődjön meg, mert ilyenkor nyugodtnak kell lenni, és hagyni kell, hogy az információs rendszer hadd íródjon be. Jó? És nem kell aggódni miatt, hogy mondjuk olyasmi történik az emberrel, ami esetleg ilyen tompafájás, vagy egy picit kellemetlen, mert van ilyen. Tehát, hogy egy ilyen nyomást is lehet érezni ezen a részen, úgyhogy én ennyit szerettem volna
mai helyszínhez hozzátenni. Köszönöm szépen, úgyhogy el is búcsúzunk mára. Annyit mondanék, hogyha eljön mondjuk egy 50 fős csoport, lehet, hogy mind az 50 fő kap egy döbbenetes megtapasztalást, de lehet, hogy csak 5. De a 45 is fog, csak nem akkor fog érvényesülni náluk. Az máskor fog. Előkészítik akkor ott, és majd ezt meg fogja kapni egy érdekes pillanatban, amit nem tudja, hogy mi. Ezért még egyszer mondom, nézzétek meg a képeiteket. 1 hét múlva, 1 hónap múlva, 2 hét múlva. Nincs olyan, hogy értelmetlenül vagy egy helyen. Ezt csak el akarják hitetni. Ez csak a mai világ sugallja azt az embereknek, hogy ne érdeklődj. De mindenhez érdeklődjél. Mindennek megvan a maga helye és ideje. És jó helyen vagy mindig, amikor te elmész valahol. Jó? Köszönjük.